At 18,000 revolutions per minute, this isn't music. This is the scream of science. Sziasztok, fiúk és lányok! Itt vagyunk kedd este, pontosabban fél hétkor, és akkor belekezdenénk egy újonnan közvetített bajnokságba, ami méghozzá nem más, mint a Hors HSC 2013-as, 2014-es bajnok kiírása. Én Kis Csaba vagyok, az operatőrtársam pedig Bencsik Imre lesz, mint már megszokhattátok párszor itt az Alfa TV-n. Na de hát akkor kezdjünk is bele az időmérő edzésbe lassan, pontosabban az első szakaszába, amely 20 perces lesz, majd jön a második szakasz, ami 15 perc, és végül a Q3, ahol már csak a legjobb 10 pilóta vesz részt, és 10 perces lesz mindössze. A warm-up az 4 órát vesz igénybe, és 19.30-tól pedig elszabadulnak a lóerők, és akkor nekivágnak a srácok a futamnak. Hogyha minden igaz egyébként, a ligát kicsit bemutatván, Kovács Gyula, ligavezető, fel fog jönni Q1 alatt, és ismertetni fogja pár szóban a liga történelmét, fejlődését, hogy honnan merre, mégis miként indultak ők el. Tehát akkor egy gyors népsorolvasás. Ugyebár van nekünk két Scuderia Ferrari név szerint, Szűcs Zsolt és Cingel Istvánnal. Van két McLaren Mercedesünk, Székely Attilával és Schneider Kristoffal. Két HRT-nk, Kocsár Péterrel és Ferenczi Zsolttal, eközben már meg is kezdődik a Q1, amivel a srácoknak, hogyha jól látom, az első 17 helyért kell harcolniuk. Hát ez, hogyha jól számolom, akkor ajaj, nem, pont 16-an vannak. Úgyhogy mindenki tovább fog jutni, és erre van a fiúknak 20 percük, tehát akkor van még két BMW Zauberünk, Mandak Levente és a csapattársa pedig nem más, mint Tóbiás Zsolt, majd
Na de hát akkor van nekünk két Falszindiánk és Hüvez Zoltán és GC András, majd a két Red Bull Kovács Gyulával és Kroger Tamással, majd hogyha jól látom egy Williams, egy Toro Rosso, illetve egy Virgin, még szerint Weltenbach Vince, Gacsol Norbert és Kapstetter Dani, majd pedig még van egy Mercedes GP autó is, itt a mezőnyben még hozzá Tóth Miklós néven. Na de hát, ugyebár ez a bajnokság második fordulója, amelyet ugyebár Melbourne-ben rendeznek meg, az Albert Parkban. A srácok egy nagyon jó verziói pályán mennek. És hát akkor szerintem kapcsoljuk is az első helyre Szűcs Zsoltra, aki most kezdi meg a Ferrarival a gyors körét. Na akkor nézzük, itt az egyes kanyar, jó 160-nal dobja át rajta az autó Zsolt. Itt következik egy nagyon nagy kigyorsítás, az egyenes, ahol igazán fel tudom gyorsulni, és egy nagyon mély féktáv. Majd egy derékszögű jobb bocs, abból egy derékszögű valós, kiáratnál vigyázni kell, mikor itt a faktorrendőr. Parkolgázás, jobb törés, majd egy kicsi útegyenetlenség után megérkezünk az első szektor végéhez, és akkor már a középső szektorban járunk ebben a jobbos ívben, majd itt jön egy jobban sikán, amely a Zsolt nagyon szépen áttette a Ferrarit, és akkor itt jön egy szintén egyenes rész, ami nem jobbra, hanem most már balra törik, majd a pár egyik kulcskanyarra a bal jobb sikán, amire a kiállatában a Zsolt egy kicsit eltalálta a rázókövet, azáltal meg is csúszott a Ferrari hátulja. Na nézzük, hát olyan 1.25 végig, hát 1.25 hatot autóznak az előbb a szavarázáson maga Zsolt, hát szemre ez a kör ember van, mondjuk akkor a sikánnál elvétette kicsit a rázók, de attól függ, hogy jól megnéz ki, hát megint olyan 1.25 végig idő lesz. Itt teszi a műfűre, és egy kicsit a filmet is megcsittált, az látom, hogy pont a legjobb, és igen, 25.99, pont 25-be. És hogyha jól látom, akkor azt mondja, hogy a másik pilóta, aki még gyors körön van, az Tóbiás Zsolt, a negyedik helyen jön az Uber Ferrarival, és 8 tizeddel el is marad a másik Ferrari-stól, vagyis Szűcs Zsolttól, a két Zsolt tehát egyelőre nem áll túl jól egymáshoz képest. Hoppá, egy kicsi veszekedés támadt a fiúk között, de nagyobb probléma nem lett belőle. A 9. helyen Kocsár Péter érkezik a HRT-vel egy egészen jó idővel. 4 tizeddel van csak elmaradva Szűcstől, bár ugye még sokan nem futottak gyors kört. Attól függetlenül ez egy jó idő, lehet, hogy 9-en érkezik, most már a 3-ra lépett fel Kocsár Péter, és akkor ott van előtte Kovács Gyula, reméljük, hogy ő nem fog bezavarni a következő körében, nézzük, hogy esetleg még Péter megkezd, igen, tolja neki szépen gazdagon, jó van, fut még egy kört akkor, szépen teszi rá a rázóra a hátét, nagyon stabil az autó, az látszik, nem ilyen meg még a fűtő sem nagyon az autója. Kovács Gyula szépen félreáll. Az első szektorban 25 ezreddel van elmaradva saját magától. Ezen valószínűleg szerintem fog tudni javítani, hiszen ezek a Bridgestone gumik másképp működnek, mint a Pirelli. Második körükre érik el az optimális taparátokat igazából. Ahogy hallottam a fiúktól, bár van, aki az első körön tudja belőlük kipréselni a vadállatot, de ez most is látszik, egy tizeddel már maga előtt jár a középső szektorból kijöve Kocsár. Na és akkor jön az utolsó szektor, a hosszú egyenessel, majd a dupla jobbos, és a pontosabban a két jobbossal. Itt a második, 180-nal, majd itt jön egy derékszögű valós, amit 80-nal lesz. És akkor jön itt az utolsó kigyorsítás. Na és akkor Kocsár ideje pedig 1.26.507 5000-del jött rosszabb bocsát magánál
És ő, ahogy nézem, elveszi, igen. A második helyre közben Kovács Gyula lépett fel. 1.26.254-es idővel 21 ezreddel verve meg Schneider Kristófot, aki jelen pillanatban a harmadik helyen tanyázik a McLaren Mercedes-szel, de szerintem kapcsoljuk is a második helyre Kovács Gyulára, hogyha eddig nem tettük volna meg. Egy tizeddel már gyorsabb, mint Szűcs Zsolt. Na. Ez azért erősen előre vetíti azt, hogy azért ligavezető oda rakja magát, amennyire csak tudja. Ez olyan 25-8-as idő lehet egyelőre, annak néz ki legalábbis. Hát a középső szektorban egy kicsit most már nem csökkent az előny, és itt elkapta a rázókről. Hát ezzel több mint valószínű, hogy ő már nem fog tudni beférni Szűcs elé. Talán Zinger Istvánt, a másik Ferrari is még bevereti, aki jelen pillanatban a második helyre lépett fel, mivel ő is megfutotta a saját maga mérkőzését. Hoppá, egy kicsit instabil volt a Red Bull kigyorsításon, de szépen korrigált. A rázókőtől a Red Bull se fél, ahogy látom. És az időeredménye pedig 26-2, igen, nem is tudta megjavítani a saját legjobb idejét. Kovács. És hát ugye már Kovács Gyulának köszönhetően jön is ki újra, hiszen nem tudta megjavítani a legjobb eredményét, mert én akkor addig gyorsan varázok is valakit, akit lehetne nézni. Jelen pillanatban az első hét, talán a 9. helyen Tóth Miklós 9000-del van csak elmaradva magától az első szektorban. Ma nézzük Tóth Miklóst, hogy ő mit tud jönni. 1000-del van csak elmaradva magától a középsőben. Itt a gyorsikán nagyon szépen oldotta meg a Mercedes GP pilótája, ebből akár még egy jobb kör is kijöhet, mint 27-9, amivel egyelőre Tóth Miki rendelkezik. Na de nézzük, ez szép szemre, nincs vele probléma. Itt is jó a féktáv, és akkor érkezik az utolsó kinyorsítás. Kicsit darabosra sikeredett, de még bőven elfért. Az időeredmény pedig 27-2, ezzel fellépett a 8. helyre Tóth. És hogyha jól látom, igen, még egy kört nem akar megkezdeni, hiszen üresbe váltotta az autó. Ami azt jelenti, hogy ő most pihen egyet. Nem úgy, mint az 5. helyen Kocsár Péter, aki 99.000-del van csak elmaradva Szűcs Zsolttól. Már a Q1-ben nagyon éles a harc a srácok között, hát még majd a Q3-ban, amikor Isten igazából fontos lesz, hogy ki hanyadik helyen végez. Nézzük, egész jó részidőkkel jön Kocsár, sőt, magához képest ezek talán legjobb részidejei. Kicsit ugye lassú az autó a végsebességben Ferrarihoz képest, ezzel talán nem tudja őket majd megfogni, de egy jó időre bőven jó lehet. Szűcse közben 1.25.468-at jött pár most itt a Q1-be, ami azért előrevetíti, hogy Szűcs itt azért komolyan oda akarja a finomját, attól függetlenül, hogy mi történt eddig. Na de nézzük, és szegény Kocsár Péter nem tud még mindig javítani. 37.000-del elmaradt stát magától. De persze nézzük őt tovább, hiszen hát tud még valamit húzni a köridőn. Előtte lesz majd egy McLaren-nel Schneider Kristóf, tehát előtte lesz majd egy McLaren-nel Schneider Kristóf, de szerencsére ő elég nagy tempóval megy ahhoz, hogy nem tud újra tartsak el, viszont még Schneider előtt ott van Klagsvetter Dani, aki azért elég lassan közlekedik. Szóval ebből könnyen az lesz, hogy majd szegény Péter szívja meg idézőjelben, hiszen egy tizeddel veri magát az első szektorban. A középsőben az 66.000 hátrányba torkolott. Mert talán Klagsvetternek meg tudja fogni a szélárnyékát, de nem messze van ahhoz. Viszont itt pont fel fogja tartani. Sokkal rövidebbet tudott fékezni Kocsár, hát, és igen, hát Klagsvetter jóval lassabb időt látszik. És igen, föl is tartja, már hibázott is
kocsár, szóval innentől kezdve ez a kördobó. A 16. helyen Géci András a Force Indiával érkezik egy egész jó körrel. 2/10 van csak elmaradva Szűcs. Elnézést, a 17. helyen Géci András 2/10 van csak elmaradva a középső szektorból. Szűcsolthoz képest. Itt az utolsó kigyorsítás előtt nagyon megindulgott az autója, hátulja, ezzel valószínűleg 1-2 tizedet ott hagyott a kanyarban, ami majd lesz ideje még javítani, de még így is feljött a második helyre, 1-25-7-77-tel. Szép idő. A negyedik helyes Schneider Kristóf 50 000-del veri magát az első szektorból kijöve. És még több mint 8 perc áll rendelkezésre a pilótáknak, és Schneider eldobja! Pedig 9000-del verte magát. Az a rázókő egyébként, ahol Schneider elszállt, az finoman szólva is szivatós tud lenni. Mivel, hogy az ember ráteszi négy kerékkel, akkor pirulett a vége sajnos. Na és akkor, most egy kicsit kvalifikáció első szakaszát azt pihentetnénk, ugyanis is megérkezett hozzánk Kovács Gyula, aki pár szót szól a Porsche HSC történelméről. Hát akkor szia Gyula! Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Hát akkor át is adnám neked a szót, és akkor légy szíves, mondd el a kis mondatnódot, amit el szeretnél. A liga 2008-ban alakult. A ligának ez a 8. szezonja. Mostanában nem volt az igazi liga, de úgy tűnik, hogy most erre az évadra kicsit összekapták magukat a srácok, és talán a létszám az nem lesz probléma, és minden futamon viszont a korrekt létszáma el tudunk indulni. Hát a ligában a segítséget azt időről időre változtatjuk, mikor éppen milyen az adott társaság, tehát mire van itt szükség. Most ebben a bajnokságban elvileg közepes kipörgésgátló és elvileg alacsony blokkolásgátló elérhető. Ugye mi az F1 RFT 2010-es módjában megyünk, egy kis szélérmék javítással, de még így is nagyon rossz, úgyhogy valószínű, hogy ez még javítva lesz majd a következő futamra, ami Maláziában lett. Az előző futamon Bahrainbe vertem, Bahrainbe nyert, ott 19-en voltunk. Hát kíváncsi vagyok, mi lesz az utam, de a pilóták nagyon panaszkodtak arra, hogy a szőjárnék az igen kellemetlen tud lenni. Úgyhogy nem tudom igazándiból, hogy előzni majd nem lesz annyira egyszerű, maximum a másik hibázik, de ezt majd meglátjuk. Igazándiból kíváncsi vagyok, hogy milyen futam lesz. A többiek mit fognak produkálni. Mi is kíváncsian várjuk, hiszen ugyebár új liga itt az Alfa Amore TV képernyőjén, és hát nagyon a létszámból kiindulva meg az időkből, és amiket itt a Q1-ben futkoznak a fiúk, nagyon jónak néz ki majd a futam. Például most is a harmadik helyen Géci javít 1/10 magához képest a középső szektorból, és hát ezzel már még szorosabbra fűzi a távolságot. Oppa, most egy kicsit megcsúszott, de még látszik, hogy benne bőven maradt még a harmadik helyen pilótában idő. Sőt, az ötödik helyen is javítgatnak folyamatosan, szóval jó nap. De itt az első etapban ugye valószínűleg többen is hűtő nélkül mennek, mert úgy van beállítva ugyan volt, hogy a harmadik etapban, aki bejut, az első 10, az már azzal a beállításra kell, hogy menjünk üzemére, mint amivel a futamon. Tehát a futamra körülbelül olyan 180 liter benzin kell majd, körülbelül, és ilyen 4-es hűtővel lehet igazándiból végigmenni. Hát azzal kibírja a motor is és a fék is. Igazándiból a mód tartalmaz ugye két gumiszertet, az egyikben egy szuperlágy közepes van, ez a csíkos keverék, a másik pedig a lágy és a kemény, ez egy csík nélkül ellátott gumiszert,
ezen belül választhatnak bátran a pilóták, tehát minden futamra adott, ki melyikkel, de például az előző futamon csak egyetlen egy ember használta a light kémény keveréket, mindenki más a szuperlágy közepesre. Ugye ennek megvan az előnye, hogy időmérőn föl tudod tenni a szuperlágyat, és a közepesre indulhat például a futamon. Mondjuk, hogy egy kiállással végleg csinálni a futamot, de Melbourne-ben nem olyan egyszerű, tehát Melbourne-ben lehet, hogy a kettő az, a két kiállás az lehet, hogy előnyösebb. Abár viszont annyiból megállsz, hogy nehéz előzni, hogy véletlenül mondjuk kijössz az első kiállás, hogy gyorsan, mondjuk beszorulsz egy olyan mögé, aki mondjuk egy kiálláson van, akkor nagyon nehéz előzni. Tehát még próbálgattuk itt a srácokkal a szabad edzéseken, meg a teszteken, hogy hát bizony egy második, két másodperccel lassabb autót is eléggé győttelmes megelőzni, tehát az is akár 3-4, akár 5-5 is el tud az ember mögötte időzni, mert ennek nem bírja megelőzni. Annyira ledob a széljárnék a gyors kanyarokba. De hát bízunk benne, hogy azért jó lesz. Akkor Gyula lenne még valami? Jó futamot kívánok nektek már úgy ebből a szempontból, a közvetítés szempontjából. Köszönjük és, szépen! És köszönjük a közvetítést, hogy sikerült megoldani. Nincs mit. Viszont kívánunk nektek jó futamot, és hát társaság alapján jó futamot nézünk elébe. Sok sikert nektek is! Köszönjük szépen! Sziasztok! Szia! Na, hát akkor vissza is tértünk. Egyébár Gyulának a kis monológia után, aki most már a versenyzésre szeretne koncentrálni 100%-ig, ahogy ő is említette. Na de akkor nézzük a 15. helyen a Toro Rosso-val Gacsal Norbertet, aki a másik gumival van fent, tehát a fekete gumival, ami azt jelenti, hogy neki ugyebár a lágy és a kemény gumi az elérhető, míg a többieknek a szuperlágy és a közepes keverék. Hát ez mondjuk számára nem tudom, hogy mennyire szerencsés, tudom valószínű, hogy ő az általában egy kiállásra próbál majd a felállni, mivel a kemény azért bérjes a pár gazdagon. Mondjuk a közepes az életem végéig el lehet felmenni, szóval bírják itt szépen, és hát tényleg ugyebár a szélárnyék az majd itt egy nagyon komoly faktor lehet. És akkor Gacsal Norbert befejezte a körét 1:27.118-al. Gyorsan szemezgetek még egy pilótával, aki esetleg úgy Isten igazából menni akarna egy kört. Eközben, amíg itt beszélgettünk, vertem be a Quince-et, átvette a vezetést 1:25.273-mal, a második Sue Jolt 1:25.468-al, a harmadik GC András 1:25.777-tel, majd a negyedik éppen Kovács Gyula 1:25.779-el, az ötödik pedig Székely Attila 1:26.030-al, és hát többiek utána szorosan jönnek nagyon, ami egy nagyon jó futamot vetít nekünk előre. Szélárnyék hatás ide vagy oda. Kíváncsi leszek, hogy azért hogy fognak ők boldogulni ezzel a bizonyos szélárnyékos hatással. Közben egyébként vadászom valakire, akivel tudnánk menni egy gyors kört, mondjuk legyen Székely Attila, aki éppen most kezdte meg a mért körét. Az ötödik helyen jön Székely, 7 tizedes lemaradással van Wertenbach mögött. Ajajajaj, kicsit csak lett itt a kigyorsításom. Meg is úszott a McLaren hátulja egészte felrezenős mértékben. Ott itt közben az egyik Red Bull még hozzá Tauber a falban. 2 tizeddel is van maradva Székely saját magától, ami azt jelenti, hogy pontosabban nem azt jelenti, azt jelzi, hogy
mi történt, az... Na jó, tehát ebben még egyszer belekezdek, tehát jelzi azt a nagyobb hibát, amit ott elkövetett a kettes könyör kigyorsításánál, és hát széke szerintem már nem fog előbbrébb lépni, viszont a Q1 letelni, több körre már neki nem lesz ideje. Úgyhogy Székelynek ez az utolsó köre, nézzük azért meg, mert hát ha még itt valamit tud varázsolni az utolsó szektorban a McLarennel. Nagyon mélyet fékezett, kicsit későn tud is, tudom csak ez miatt ráugrani a gázra. Na nézzük Székely körét, talán be tudunk menni 26 alá, és nem, 1.26.137-tel Székelynek ennyi volt, a csapattársának is szintén ennyi volt a Q1. Akik még kint vannak a pályán, ők már térnek vissza a boxba. Szűcs Zsolt is azt mondja, hogy még a 13. helyen lévő pilóta Tóth Miklós volt kint eddig. De most már mindenki bent van a boxban. Tehát akkor a Q1 végeredménye. Wertenbach Vince. Az első, második Szűcs Zsolt, harmadik Géci András, negyedik Kovács Gyula, ötödik Székely Attila, hatodik Cinge István, hetedik Schneider Kristóf, nyolcadik Kocsár Péter, kilencedik Tóbiás Zsolt, tizedik Gacsal Norbert, tizenegyedik Ferenci Zsolt, tizenkettedik Tauber Tamás, tizenharmadik Tóth Miklós, tizennegyedik Hevez Zoltán, tizenötödik Mondak Levente, tizenhatodik Kakstetter Dániel, és a 17. Meggyes Ádám lett, aki éppen most csatlakozott hozzánk. Na és hát akkor indul is a Q2. A fiúk már igyekeznek kifelé. És akkor a Q2-re szám negyed óra meg is kezdődött. Egyébként ha már futamtáv, ugye vár az 44 plusz egy kör lesz, itt a Melbourne aszfaltcsíkon. Tehát akkor rászemlézek gyorsan arra, hogy ki az első, hát ki más lenne, mint Szűcs Zsolt, aki első helyen, aki először érkezik ki a boxból egy gyors körre. Na hát akkor szerintem üljük is majd be Szűcs mellé, hogy mégis milyen ez a pálya belülről, addig én csöndben is maradnék, ugyancsak felvezető köröm van Zsolt, de nézzük figyelemmel. Na és akkor Szűcs meg is kezdje a mérkőrét. Visszaváltás egy brutális, tehát a motorból, ha ezt így csinálja 44 körön keresztül, szerintem sok minden nem ilyen fog maradni. Fölne tartsa Szűcsöt, Mondak Levente, aki ott meg előtte az overrel, kicsit igen, a Szűcs leszélyes előtt a külre, de Mondak szépen félre áll, ott nagyon elegáns volt. Most viszont nem csúszott meg itt a rázókövön Szűcsnek az autója. Na és akkor érkezik a pálya utolsó szekciójához. Innen már csak három körül van neki állva. Ugye kimondom, ez már kettő. Hogy csak kenőre érték. És akkor jön az utolsó kanyar.
Na és akkor gyerünk a célra, így szűcsnek az ideje pedig 1.25-2.67. Ami egyelőre a második helyre elég, ugyanis Székely Attila 1.25-7.48-at jött mögötte. A harmadik helyre Géci András lépett fel 1.26-0.12-vel. A negyedik miért vannak mindig Székely Schneidernek? A negyedik Schneider Krisztián 1.26-4.25-tel. És onnantól kezdve a pilótáknak egyelőre még nincsen mért körük, pontosabban még nem sokuknak, hiszen a negyedik helyre most lépett fel még csak Kocsár Péter, és a pilóták nagy része még bent ül a boxban. A 16. helyen Mandak Levente van, egy egész jó körön 7 tizeddel van csak elmaradva Székelytől, mivel foghat egy egész jó pozíciót, és Kovács Gyula pedig javított valami brutálisat, 1.25-4.92-t jött a Red Bull-lal. Na nézzük, hogy még, hogy mondok ez az időhöz mérten mit tud jönni. Egy másodperccel a maradása, ami 1.26-4-es időre utal, hát viszont ez nagyon darabos lett az utolsó kanyar, szóval szerintem ez olyan 27-es idő lett valahol. 27 félet végül mondok. Körre kapott egy másodpercet még az utolsó szektorban, hát ez nem az ő kérde volt, Értelem sok volt a probléma kigyorsításon. Azért hallgatok egyébként el. Nehogy azt így nézzük, hogy esetleg valami probléma van. Csak egyszerűen pont úgy jött ki a lépés, hogy senki nincsen gyors körön jelen pillanatban. De talán Szűcs Zsolt a harmadik helyen jön a Ferrari-val. Na nézzük, hogy sikerül-e visszavenni a Szűcsnek az első helyet. Mögötte Tóth Miklós jön. Na és akkor Szűcs. Tudod, egy kicsit oda kirongyolt a háttérben, mindegy. Nézzük Szűcs körét szépen, nem hagyja az autót rámenni a fekvőrendőrre. Teljes mértékben kihasználja a rázót, a műfüvet viszont kerüli. Itt is jól átdobta az autót, ennek ellenére egy tized már hátrány a saját magához képest is. És elveszi, igen. Elveszik biztonságosan, félrehúzódott, mivel érezte, hogy nincs valami hűdenget rengető időn. Talán majd a 10. helyen Ferenczi Zsolt lesz az, aki ezen tud változtatni, mármint a jelenlegi pozícióján, ugyanis 65 ezredet javít magához képest az első szektorban, 8 és 8 másodperccel a Q2 vége előtt. Szegény HRT is kapja az ívet féktávon, ahogy azt kell. Az egyenes után következik a mérőpont, amely itt van 28 ezreddel, veri csak magát. 7 tizeddel van Kovácstól elmaradva, hát... Ajjaj, nem tudom. Minden esetre, ha meg tudja tartani ezt a 7 tizedes különbséget, akkor még abból egy egészen jó idős kisülhet, de nagyon darabosnak látom szemre az ő körét. Egyelőre persze, de majd remélem meg fog cáfolni. Hát szerintem ez olyan 26 vége környékén talán. 26-8, igen, 88 ezredet sikerült csak evítenia. De közben Wertenbach Vincejött valami brutális kört, nézzük csak. Hoppá, közben ez a törékei is egy kicsit lebontja az autóját. Wertenbach bejött a boxba, jól van. 25-201-et repesztett nekünk Wertenbach. Na de kapcsoljunk a negyedik helyre most már, Szűcs, még egy körrel. Na talán majd, ő vissza tudja venni a vezetést.
Szépen jött át az egyes kanyarról, jól tudod kigyorsítani. A kettessel sincsen probléma. A hármas kigyorsítása azonban egy kicsit sok lett. És itt... Jaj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 
megszívatta őt is. De még bőven lesz ideje javultani, hiszen 6 perc van hátra, és ne felejtjük, itt az első 10 jut tovább. Meg is nézem, ki az, akinek parkodni kell. Cingel István a másik Ferrarival, na! Neki kell parkodni, és majd mögötte Ferencinek, majd Manda Clementének, Heves Zoltánnak, Kakstetternek, illetve Tóthnak. Na nézzük a 10. helyen Cingelt, hogy ő mit tud nyújtani, talán be tud férni a még egy helyen előbbrébb is a Q2-ből Q3-ba. 44 ezreddel van, csak elmarad a saját magától, ebből a középső szektorban akár javítás is lehet. Kovács messze van előtte, úgyhogy ő nem fogja valószínűleg akarályozni. Semmiféleképpen, ha csak Kovács valami hibát nem követel. 72 ezred már a lemaradás a Cingelnek saját magához képest. Itt a gyorsban jobban meg ő jól jött el. És akkor érkezik a utolsó kanyarokhoz. Hát lehet, hogy most már az épp Kovács ötör végére pont bezavarja. Egy kicsit neki, hiszen hallottuk tőle, hogy kicsit egy a szélárnyék. De talán ez innen még nem akadályozza őt, igen. Még pont olyan volt a határ, hogy még nem kellett ez miatt lassítani neki, viszont 5 tizedet javít saját magához képest, és hát ezzel szerintem viszonylag jó helyre tudja magát majd, vagy jó helyre tudja magát hozni azzal, hogy ezt az időt már ők nagyon neverik meg, bár mondjuk 2 tizeddel van mögötte, csak kocsár szóval, igen, Cingel megélni fog, kipadé szóval, nem spájzolhatja el. És akkor a 10. helyen Kocsár most már jön egy újabb körrel, 30 ezredet javít saját magához képest. Nagyon küldi át a rázó köveken, lehet, hogy jó, de lehet, hogy ez sok is volt már egy kicsit. Nem, még pont elfért. Eközben Szabados Krisztián is megérkezett, már 18-an vannak a fiúk. Jó, van, gyűlünk szépen. De szépen fordul be ezt a kanyar Kocsár. Ez is szép, tiszta. Hát ebben a körben nagyon kifogást találni eddig nem igen lehet. Talán egy kicsit az utolsó kanyar lett darabos, de nem baj, nézzük az időt. Hiszen itt az a lényeg, 1.26.1, amivel a 9. helyre tud csak előre jönni, de hogyha már javítana 60 ezredet, ami ugye már 600-at, akkor már följebb lépne 2 pozíciót. Na hát itt nagyon századokon, tizedeken fog múlni majd a bejutás az utolsó szakaszba. Nézzük a 10. helyen Tóbiás Zsoltot, hogy esetleg majd ő onnan el tud-e kerülni a veszélyeztetett zónából már, mint a 10. helyről. Jön az Uber pilóta, és akkor meg is kezdte a gyors körét. Szépen osztált az autót az egyesen. Jó volt a kigyorsítás a kettesből. És akkor itt az a 3-as kanyar. Majd a 4-es, itt is jó fekvőrendőt elkerültek. Ez viszont jaj. Hát ez itt sok lett neki. És igen, 6 tized a lemaradás a saját magához képest, igen, nyom is egy eszképet és inkább kékére tőzik egy új körre. A 7. helyen Cingel István javít jó egy tizedet magához képest. 400-oda van csak elmaradva Wertenbachtól az első szektorba. Na nézzük, hogy a másik Ferrari is életelőre kap-e. Egyelőre nagyon úgy néz ki, csak 2000-re lemaradása Wertenbachhoz képest. Viszont Wertenbachnak az utolsó szektora volt brutálisan gyors.
Kíváncsi vagyok, hogy a Singer tudja tartani, vagy netán überelni. Itt jó jött el. Itt is jó mély a féktáv, amennyire kell. Szép a kigyorsítás. Jaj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 
5, 9, 91, hát igen. Wertenbachtól, aki mögötte jött, most el nagyon sokat kapott. Szegény Tinger. Az ötödik helyen viszont Szűcs megint megpróbál egy újabb kört. Na nézzük Szűcs Zsoltot, hogy esetleg ő tud-e valamit faragni az időeredményen. Már csak másfél perc van hátra kvalifikációból. Annyi se áll Szűcsnek megint. Fekvőrendőrös problémája van. Megint eltalálta kicsit a fekvőrendőrt. De így is csak 17 ezerrel van elmaradva saját magához képest. Ó, el is veszik. Érezte ő is, hogy ezt elrontotta. Na nézem, hogy esetleg ki az a ifjú legény, aki esetleg gyors körül van. A 11. helyen Ferenci Zsolt a HRT-vel. Ugyan 3 tizeddel van elmaradva saját magához képest, de egy pontos veszi el a gázt, jó? Nem akarja, hogy az előtte lévő Zauber feltartsa őt. Viszont akkor a 10. helyen Tóbiás Zsolt érkezik az első mérőponthoz, 73 ezreddes hátrányjal csak. Talán majd ő tud valamit faragni az idejű eredményén, hát szüksége lehet rá, ugyanis csak egy tizeddel van mögötte Ferenci Zsolt, amiből hát akármi is kisülhet, még akár az is, hogy kiesik Tóbiás, de egyelőre ez erre nem kerül sor, hiszen Ferenci még nem tudott javítani. De viszont, hogyha Tóbiás most nem javít, akkor már nem lesz rá lehetősége neki itt a Q2-ben. Egyelőre 39 ezreddel van csak elmaradva saját magához képest. Az 5-10-es hátrány jelent Wertenbachhoz képest, és megint széles lett egy kicsit Tóbiásnak ez a kanyar. Érkezik az utolsó kanyarra. Kicsit darabos ez is. Na nézzük az időt, hiszen itt arról szól minden. 1.26, 2.40, egy tizedet ugye javított, de pozícióban nem tudott előbbrébb kerülni. A 12. helyen Hives Zoltán is javít egyet. 37 ezreddel van saját maga előtt a középső szektorba kijöve. Ha talán ő itt még az utolsó utáni pillanatokban kiejti szegény Tóbiást, hogy a küldire ki rendesen megy át mindenre, ahogy kell. Na nézzük, be fog még tudni érni vajon? Igen, valószínűleg ő még beér. És az időeredménye 26-6 maradt ott, ahol volt sajnos. Kellett volna még 3 tized, majdnem 4. Na és eközben már semmelyik pilóta sincsen kint a pályán, tehát akkor a Q2 végeredménye. Wertenbach Vince rajtól az ér, vagy rajtól az érről, de is. Wertenbach Vince nyerte meg ezt a szakaszát az időmérő edzésnek. A második helyen Kovács Gyula végzett, a harmadik lett Székely Attila, a negyedik Schneider Kristóf, ötödik Tauber Tamás, hatodik Szűcs Zsolt, hetedik Zinger István, nyolcadik Géci András, kilencedik Kocsár Péter, 10. Tóbiás Zsolt, és eddig találkozunk a fiúkkal még itt a Q3 során, ami hamarosan kezdődik. És akkor a 11. helyen ugyebár Ferenci Zsolt kiesett, majd Tóth Miklós, Gacsal Norbert, Mandak Levente, Meggyes Ádám és Kapstetter Dani, valamint még Szabados Krisztián és Hives Zsolt is a kiesettek közé tartozó pilóta, akik már nem folytathatják az időmérő edzést.
Na itt még a srácok egymás között kicsit mókáznak a cseten, ahogy látom, igen, meg még szokásos kívánságok így elhangzanak. És akkor, hogyha jól látom, Wertenbach vissza is tért, hiszen most volt lehetősége lemenni egy picit másik keverék gumikért, amiket Wertenbach pince meg is tett. Na-na, itt valami csalafintaság lesz majd az ő részéről. Megpróbál vajon Wertenbach egy kiállásos taktikát? Hát 44 kör, akkor ez mindenféleképpen 22 kör kell menjen. Egy gumival. Amivel azért a vége felé már egész nehéz lehet bánni. De hát akkor... Majd ő is hamarosan megkezdi a kvalifikáció harmadik szakaszát, mint a többiek. Én nem tűntem el, csak kicsit információ után kutakodtam. Megtudom, hogy egy perc múlva elindul a kvalifikáció harmadik szakasza. És hát akkor majd... eldönthetik, hogy milyen gumikkal vágnak neki a futamnak. Közben egyébként Wertenbach megint lelépett, és most már szuper rádja jött fel, tehát nem tudom, hogy most mit akarna, mindegy. Indul a Q3, és akkor kerül át a szerver pár másodpercen belül. Amely meg is történt ebben a pillanatban. Itt ugyebár csak 10 perc áll a pilóták rendelkezésére, hogy gyorskör teljesítsenek. És ugyebár itt már a futamra felkészített hűtőméretekkel kell menniük. Csak egy-két apróságot tudnak majd itt már csak ezután ők állítani az autón. Na és akkor sormintát rajzolván a Ferrari, illetve a McLarenek, Szűcsoltal az élen, mármint jelen pillanatban a pályán lévő elhelyezkedés szempontjából, majd Schneider Christian és Zingel István, valamint Székely Attila és Tóbiás Zsolt. Hát szerintem ők most nem tudom, hogy mit fognak csinálni, bár most itt az az igazság, hogy nyilván futamra beállított autóval kell, hogy menjenek, szóval üzemanyagfogyasztást azt nem kell eszközölni a srácoknak. Csak tényleg, amivel futamon fognak majd gurulni, abból kivették az üzemanyagot, és akkor hadd menjen. Szűcs mindjárt meg is fogja kezdeni megint az első mérkőzését itt a kvalifikációknak. Én csak közben Wertenbach Vince is visszatért hozzánk. Egy pár másodperc erejéig ő sem volt itt sajnos. Wertenbachra gyorsan ránézek, hogy őt hányadik helyre rangsorolt, ugye a számítógép. Wertenbachot a 20. helyre sorolja a számítógép, de egyelőre még nem látom, hogy ki akar jönni, de most elindult kifelé a boxból. Viszont ameddig ő felvezető körözik, addig a többiek már mérkőn vannak. Méghozzá a legelsőn azt hiszem Szűcs, aki pont most kimegy a shoulderbe.
Viszont a hatodik helyen Tingel, ő az, aki most már gyors körön van. És nyomja is nekik egyértelműen, amennyire tudja persze. Eddig jónak néz ki nagyon. Török szépen az autó, ahogy kell. Szerintem Cinga a közepes keverékű, mint tudja a Török. Bár... ezt innen nem lehet, nem kérni persze, mivel új textúra cserélni, és az itt nincsen, szóval szuper rájus közepes keverékeket tud ő most itt használni. Opa, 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 opa. És mi az, ez a magyar? Ó, szegény. Hát, ez a magyar, ez... kérőd. Az ott elfogyott. Kovács Gyula pedig átvette a vezetést 1.25 5.75-tel. Pillanatra megzavart a számítógép, ugyanis 6.75-öt írt ki. Egyébként a pilótáknak nem kell teljes teli tankkal menni itt, hanem elég az egy-két körre, amennyit akarnak itt megtenni a kvalifikáció, mivel majd azt a Q3 után be tudják állítani maguknak. Szóval így ez is olyan, mint a Park Fermé. Itt legalábbis. Na de akkor a 19. helyen Wertenbach Vince. Nézzük, hogy hogy represzt ilyen köröket. E10-del van Kovács Gyura előtt az első szektorból kijöve. Odaér a középső szektor mérőpontjához, ahol már 2000 fölött az előnye Wertenbachnak. Tudját innen. Ő is áttette szépen itt a kerékletől, hogy azt a többiek is megtették. Népék távval szépen elfordított az autója elejét. Nagyon stabil a Williams, az látszik. És akkor jön az utolsó kiesítés, ezen is tudom. Itt a célvonal, jól működ, 1.25, 1.75, Jézus Mária. Ez sem normális. Aj, keresztbe autózik, de nem, azért ő is érezte, hogy ezt már el kell venni. A kvalifikáció ezen szakaszából, ami az utolsó, már csak 5 perc van vissza. A 10. helyen Szűcs Zsolt az, aki még nem futott mérkőt, de ezt most már ő is megteszi. 3/10-es lemaradása van csak itt, Wertenbachhoz képest, amely 6/10-re rúgott, és azáltal a harmadik helyre jó, csak az ideje jó 4/10-re megverve Géci Andrást. A képen most kezd egy kört a negyediken, nézik csak Géci, hogy ő milyen kört tud ide tenni nekünk a negyedik helyről. Hogy esetleg fentebb tud-e kapaszkodni. Eddig szemre jónak néz ki, nem is csúszkál annyira a Force India. Az évek talán egy kicsit kövéreknek tűnnek. Digi 46.000-et javít saját magához képest, ami azért egész jónak mondható. Itt most az a féktáv kicsit darabosra sikeredett, bár lehet, hogy pont így volt egyébként a jó. Tehát majd mindjárt meg is látszik a mérőponthoz. Így volt jó, mivel még 400-at mondottam rakni az erőnyéhez, viszont ez így már nem jó. Még nem is egy eszképet. A második helyen Kovács Gyura próbálkozik azzal, nem estek fel, hogy valahogy be fogja Wertenbach. Miért mondok mindig Wertenbachot, tehát Wertenbach Vincét. És ez egy olyan remény neki össze, hiszen 28.000-es lemaradásra van saját magához képest. A hatodik helyre jött be Tauber Tamás. Egy egész jól mondható 26 3-as idővel. A hetedik helyen jön Kocsár Péter, na nézzük, hogy ő esetleg tud-e valamit javítani. Nem, egyelőre úgy néz ki, 3/10-el van saját magához képest. Általányban az első szektorból kijövő, viszont itt a középsőben már talán ebből tud valamit faragni, és ő talán meg is tudja fordítani, de nem.
Elveszi? Szerintem kicsit elvetted, úgyhogy ők most már annyira azért ne kövessük figyelemmel. Onnan inkább az ötödik helyen Székely Attillát, aki megkezdett egy újabb gyorskör. Na nézzük Székelyt. Hogy ő mit tud itt újítani nekünk. Jónak néz ki egy lőre nagyon. És csak 79 ezreddel van elmaradva Wertenbachtól az első szektorba. És akkor érkezik a középső szektorhoz Székely, ennek az egyenesnek a végén. Csak 4000-et kell eljavítani, és már is a második sorban találná magát, de szerintem nem ez a célja. Igen, ez látszik, már 5000-et javított saját magához képest. Ez egyelőre 25-7-es idő lehet Székelytől, ami azért egy egész ütős időnek számít. Nagyon szépen teszi át az autót, kétszer nem csak elmerelása voltak attól, de talán a második helyre Székely valamire tudja egerészni magát. Az utolsó kanyar az neki is tiszta, és az idő pedig 1.25, hát pont 16 ezerdel csúszott le a harmon, vagy csúszott az első sorról, és ezáltal a harmadik helyre került. De nézzük csak Székelyt szerintem, mivel ő még el fog menni egy gyors körre. Hiszen már csak 1 perc 16 van hátra. Úgyhogy valószínű Székelynek ez lesz az utolsó mért köre. De nem túl sok volt, kicsit elmérte a kanyarévet. Azáltal kénytelen befejezni a boxban az időmérő edzést. A hetedik helyen Kocsár most fejezett be egy gyors kör. Az időeredményét tudott javítani, de pozícióra ezt nem tudta váltani. És maradjunk a hetedik helynél, hiszen valaki beelőzte Tóbert Tamás, de ő sem tud már javítani. Ajaj, itt a hatodik helyen valaki nagyon iparkodik, Géci. Megy át mindenem. De szerintem még ez is kevés lesz, hogy felérjen egy gyors körre. Viszont a második helyen Kovács Gyula, ő el tudott kezdeni még egy mért kört időben. Egy tizedre van Vincétől, de nem, ez egyelőre még nem az a kör, amivel be tudná verni Vincét, ahogy nézem. Talán itt a középső szektorban tud rajta valamit hozni, de kétlem őszintén nem, magához képest is nőtt a hátránya. És hát innentől kezdve itt a vége, ugyanis kicsit sok lett a sikán kigyorsításánál. Aminek az eredménye az nyilat, hogy és Tóber helyett Tóbiás Zsolt is befejezi az időmérő edzést. És a hatodik helyen Schneider Krisztián is. Na hát akkor a rajtsorrend pedig nem más, mint Wertenbach Vince, a Williams eljön az első helyről. Másodikról Kovács Gyula a Red Bull-ral, harmadikról Székely Attila a McLaren-nel, negyedikről Szűcs Zsolt a Ferrari-val, ötödikről Zinger István a másik Ferrari-val, hatodikról Schneider Kristóf a McLaren Mercedes másik autójával, a hetedikről Géci András a Force India-val, a nyolcadikról Tauber Tamás, a másik Red Bull-dal, a kilencedikről jön Tóbiás Zsolt az Uber Ferrari-val, a tizedik és a tizenegyedik helyéről jön a két HRT, Kocsár Péter és Ferenci Zsolt sorrendben. A tizenkettedik helyen Tóth Miklós foglalhatja el, tehát a tizenkettedik helyen Tóth Miklós foglalhatja el, a tizenharmadik helyen Gacsal Norbert fogja majd megkezdeni a futamot, a tizennegyedik lett Mannak Levente, 15. Meggyes Ádám, a 16. Szavaros Krisztián és a 17. Kakstetter Dániel. Na hát akkor mi elugránk egy hosszabb szünetre, és akkor
szünet után majd jövünk vissza a 44 plusz 1 körös futammal, addig is elegyek tovább nekem. At 18,000 revolutions per minute, this isn't music. This is the scream of science.
Na és akkor vissza is tértünk a futamba. Pár másodpercen belül elkezdődik a felüldőköp. Na és akkor el is indult a srácok a felvezetőkörre.
Tehát akkor a... Na hát akkor a rajtsorrend. Vertenbach Vince rajtad az első helyről, Kovács Gyula a másodikról, Székely Attila a harmadikról. Negyedikről Szűcs Zsolt, ötödikről Cinger István, hatodikról Schneider Kristóf, hetedikről G.C. András, nyolcadikról Tauber Tamás, kilencedikről Tóbiás Zsolt, tizedikről Kocsár Péter, tizenegyedikről Hive Zoltán, tizenkettedikről Ferenci Zsolt, tizenharmadikról Tóth Miklós, tizenharmadikról Gacsal Norbert, tizenötödikről Mandak Levente, tizenhatodikról Meggyes Ádám, tizenhetedikről Kapstetter Dániel, és a 18-ról Szabados Krisztián fogja megkezdeni a 44 körös száguldást. Vertenbach pár kanyar múlva el is éri a célegyenest, és akkor beáll a rajtrácsra, hogy megkezdje a második futamot. A Hors HSC 2013-as, 2014-es kiírásában. A srácok még melegítik bőszen a gumikat. Mindenki behelyezkedik a rajthoz. Na és akkor jönnek a piros lámpák. Itt az utolsó. És start. Vertenbach beragadt, Székely brutálisan jól lő ki, eltalálja Kovácsot, és Kovács ezáltal a hátrásig nagyon a mezőnybe, és hoppott az egyik Ferrari Szűcs a fűvölök, és most már telibe találják, hogy 2-3-an rengetegen. Négy vagy öt pilóta, hogyha jól látom, akkor ott helyből kukás lett. Köztük Szűcs is, visszaesett a 12. helyre. Az élen közben Vertenbach, második Székely, harmadik Schneider, negyedik Kovács, a csapattársa. És ott hátul nagyon leszélesedtek egy páran, köztük Kovács Gyula is, azt hiszem, igen. Kovács mögött már Tóth érkezik a hetedik helyen, Tóth Miki. Jajajajaj, a szélárnyék azért nehezíti a dolgokat, de látszik. Ajj, Tóth Mikinek az autó az egyenesben nagyon lassú. Hát igen, azért az a 180 liter most meglátszik egy-két pilótán. Ahogy is cingelálva hagyja az egyenesbe Tóthot. Tóth próbál mindenhol, de hát nem tud közeledni rá sajnos. A 15. helyen Hive Zoltán már jön is a magukba. Hát neki jól indult a futama. És mögötte jön az egyik Zauber, méghozzá Mandak Levente, majd Gacsal Norbert, és Kapstetter Dániel is bomba kényszerű az első kör végén. Hát nekik jó kezdődik a futam. Hoppá, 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 Cinger István a falon. 13. helyen. Cingele valami történt, nézzük csak, onboardból, hogyha lehet. 14. most már Cingel. Az autó az ott 20 egész erősen. Felakadott a fekvőrendőre. Azt egyszer én is megjártam versenyen. Hát, finoman szóval is felrobbantanám azt a fekvőrendőr, de hát ezért van ott, hogy nem menjenek rá a pilóták.
Lertenbach elkezdett elnyúlni. 3,5 másodperc már az előnye Székely előtt. És Székely, mármint Székelyre és Schneiderre érkezik rá Kovács. Aki a falra is érkezik rá egész szépen. Lertenbach leggyorsabb köre 1.29.325-ös. Amelyet egyelőre többiek még csak megközelíteni sem tudnak. Hát... Csöppet látszik, hogy ki milyen gumikon van. Nyolcadik helyére csatakezt kibontakozni Ferenczi Zsolt és Tóbiás Zsolt között. Azért hallgattam el egy pillanatra, mert Tóbiás leszélesedett a fűre, aminek következtében Szűcs megérkezett rá. Nagyon keményen. Jajajaj, Tóbiásnak megcsúszott az autója a patkán. Szűcs megy keresztben mindenhol. Szerintem kicsit megzargatták az első körben történt események. Hoppá, Székely Attilára rásütt a csapattársa, a második helyre kapcsolja, a harmadik helyre kapcsolja, csak Schneider Kristóf. Ajjaj, kicsit elmérte a féktávot, kisodáltal kutatott szabadon, azt mondja egy másik szabta, aminek az eredményeinek kiszás lett. És mindenki egy 30-as köröket, mert csak Vertonban képes 25 elejébe autózni. De talán most majd Székely Attilát meg tudja érdekli csapattársa, hiszen most már nagyon ott van rajta. Bár mondjuk a szélelményben valamikor már most kéne elkezdeni a dolgozni, nézőre, ha persze. Székely hibázgat, de Schneider is azért kiveszi a részét ebből. És viszont mögöttük kezd kialakulni, sőt már ki is alakult egy hármas csata. Tauber Géci és Kovács között. Kovács elfékezte magát, ezáltal leszakadt Géciről és a csapattársáról. Az Kovácsnak nem jött jól. Most akkor újra egerészheti magát előre. És Tauber megcsípja rázókülnek a szélét, ez a legrosszabb. Gét most rá tud gyorsítani az egyenesbe. De nem volt elég közel, viszont Tauber most rárokott a bejáratot, akkor Géci kapitálatban nem tud. Egyszerűen nem fér be Tauber mellé még, de még itt se fér el mellette. Lertenbach pedig körülötőre tudja meg gyorsabb köröket, 29-2-ket elutolva folyamatosan a Williams pilótája. Na majd talán most tud valami Géci csinálni, de nem egyelőre nem tudja nyeredni. És Gulci ismételten ott van rajta. Pontosabban rajta elnézést. És ott hoppá, Schneider Kristóf tovább ült. Helyett Schneider Kristóf helyett Székely Attilának lett valami gondja. Székely Attila kiesett, a 14. helyen van most már Székely. Ó, de kár ezért. Hát szegény Székelynek most biztos soha elhagyja egy-két keresetlen szó a száját, de hát... És most a harmadik helyért Géci betámadja Taubert. Taubert kívülről védekezik, Géci viszont a pozíció előnye és meg is csinálja az előzést. Taubert már nem tud visszazárni Géci mellé elé. De Taubert most megpróbál visszavetődni, de nem hagyja Gécit elfordulni. És Kovács Zsura mögött pedig
Tudod, neki közeledik egész nagy tempóval. Ajaj. Ebben a négyes fogadban nagyon nagy csata alakulhat majd ki. Csak nem, hogy valaki hibázzon, mert abból, sőt már lassan a hatos, hetes fogat lesz. Ebből a négyesből. És Tauber most a szélesedett egy kicsit a fűre. Ezzel mondjuk pozíciót nem vesztett. Viszont Kovács Zsolára most teljesen megérkezett már Tóth Miklós tolja lesz szinte a pályáról, de nem elég gyors Tóth Miklósnak az egyenekben az autója. Ahhoz, hogy felvegye a Red Bull-on a küzdelmet. Láttam, hogy 29 egyet jött, úristen. Hát ebben a két rádból egymásnak esett. Tauber támadja a hátulra a csapattársát, de egyelőre nem bírja vele talán, majd az egyenesbe ki tud bújni szélárnyékból. De nem elég gyors. Nem. És megüti az autója a kerékvetőt. Vagy a kerékvetője az a... Na jó, tehát. Tauber autóját megütött a kerékvető, amivel ott... Nagyon lemaradt Kovácsról, és most az elfékezése jött neki valami túl jól. És megvan az első két kieső székeltével és Kakstetter Dániel is elvettek a szervelet, szegény Tóth Miklós meg a szélárnyéknak esik mindjárt áldozatául. A 10. helyért Zinger István és Kocsár Péter között egy hatalmas csata van kibontakozóban. Zinger most előzte meg Kocsárt, akinek erre úgy néz ki, nem lesz válasz, szóval szerintem innen térünk is vissza inkább az 5. helyre, ugyanis Tauber szó szerint feltartja az egész brigádot, ahogy van. És Tóth Miki most megpróbálja és kiüti Taubert a versenyből is, és Tauber visszamegy elé. És akkor hátra estek a 8.-9. helyre, hát ez nem volt szép Tóttól. Ferenci Zsolt viszont már az 5. helyen tanyázik, és mögött a Szűcs most elrototta a kigyorsítást, és akkor Tóbiás most majd üldözőbe veheti őt. Tóbiás, hol akarsz fékezni, ember, ott fű van? Ajajajaj, szegénykém, és föl fog akadni? Fölakadt, rükkverc ember, rükkverc. Jaj, de rossz helyen akadt fönn Tóbiás. Jújjújjúj. 12. helyen jön Tóbiás, vagy hát próbálkozik. Azonnal le nem jön. Talán rükkverccel? Valakinek egyébként meg kéne őt ütnie. Hát, annak itt a vége. És igen, Tóbiás ki is lépett. Felakadt az autója. És itt az egyik Ferrari, Szűcs Zsolt. Au. Na hát akkor mehet be egy komplet új autóért. Megfogta a rázók és egyszerűen vége volt odalnak. Onnantól kezdve ez már ment a density-tú. Na, Szűcs Zsolt.
visszatér a pályára, a 11. helyen fog visszakanyarodni az autóversenybe, de nézzük Szűcsöt még, hiszen pont mögé esik Ives Zoltán, de nem tudja őt megtámadni komolyabban. Nem kell kapcsolnunk, mivel nem tudta őt megtámadni Szűcs komolyabban. Szóval egyelőre. Viszont a negyedik helyre érdemes lenne kapcsolni, és Kovács Gyula is kapcsolt egyet a Red Bullon, és elkezdte pár tizeddel gyorsabb körökre sarokon csúzni a Mikát, és ezáltal úgy néz ki, hogy kezdi szépen utolérni, sőt már utol is érte Andrást az előtt. Vettem a pince pedig finoman szóval is elkezdett gyorsulni, 28.9-et jött. Szegény Kovács Gyura vett egy 30.0-át. Jaj. Na de Kovács, most egyre jobban rá tud esni. Jaj. Sokkal még ilyen szélárnyék, egyszerűen nem lehet szélárnyékkal mihez kezdeni, szóval ezt majd megint le kell tesztelni, és láthatok, illetve van tőle is majd róla, valószínűleg jönnek nyilván, hogy egy fekti, de bár neki. Na, Kovács Gyuszi megcsúszott megint, viszont most sokkal jobban jobban esetett az egyenesen még így is, mint Léci. Úgy közelem, hogy csak az a probléma, hogy nagyon régen sem tudok, hogy teljesen kell érni. Le is marad, kénytelen elvenni a gázt, mert egyszerűen főtön a bőr is, hogy valami nem úgy szűncs. Amire akkor nem akarja. Na, hát ebből az a probléma, hogy ebből egy kamikázal előtt is konstatára kérik pár körömbelül, hogyha nem durra el Kovácsnak az agya. Már tempóban nagyon visszaestek, 30.9-es kört jöttek mind a ketten. Szóval nagyon nagy a különbség kettőjük között. Mármint ugye, hogy az élmezőny is köztük. És csöködben Gacska Norbert is elhagyta a szervert. Meg Kovács is egy kicsit a pályát. Hát sajnos ez Gacska számára se végződött jó ez a futam. Pedig megnéztem volna az egy kiállásra mire menj. Bár mondjuk a többiek is lehetek egy kiállásra, hiszen az első etap felénél vagyunk a kör végén. Ujjajajaj, Kovács megint széles lett egy kicsit. Kifutott a rázókör Köventúrra. Na talán majd a 7.-8. helyen kicsi izgalmokat szolgált az egyébként a két Mercedes. Bár most megint Kovács nem tud egyszerűen szélárnyékkal mit csinálni. És hát akkor Tóbi kis Schumacher autójával a 8. helyen próbálja levadászni az előtte lévő csapattársat. Helyet fordítva, elnézést, Tóth Mikit próbálják meg levadászni Schumacher autójával, na jó van. Jónak néz ki. Szabados Krisztián van egyelőre 8. helyen. Ó, oh. Éppen hogy elfért. Hoppá, közben a 34. helyen történt egy pozíciócsere, ugyanis Kovács megelőzte valami utonmódon Gécit. Lehet egyébként, hogy Gécire most már kicsit kezdenek
meghalom félben lenni az abroncsai. Ezt nem tudhatjuk. Csak majd a kiállásból, vagy csak szintrán elnézett egy féktávot, és azáltal keretkezett ez a kisebb hiba. És akkor Kovács Gyura most megindulhat Wertenbach után. Ja, Wertenbach után elnézést. Schneider Christian után indulhat majd ő is, hogy megpróbálja megelőzni. Ha jól látom, a 13. helyen Mandak Levente érkezik a kör végén a boxba, de ez lehet, hogy nem pontos információ. Azért kapcsoljuk oda hát, ha tényleg igazok a forrásaim is. Igen. Kör végén, mint befele szépen a box utcába. Jaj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 
Hát jó a box végén van a szegény Zauberi boxa. Aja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 j
szerintem jobb lenne elengedni, mert finoman szóval is Hawkotról is mondom, megy át mindenem. Egyébként Vertenbach az első 3-4 kör volt kegyetlen módon gyors. És azóta ezt igazából tartja ezt a különbséget. Jó, kicsit nő. Egy-két körben viszont ez csökken, én is tudom. Szóval nem tudom. Viszont a negyedik helyen GC is jön a bunkba, szóval lehet, hogy egyébként új problémája volt GC-nek. Hát 13 kört ment el egyszerűen, az akármit csinál, az valószínűleg két kiállás. Az élmezőny az egyelőre nem igen akaródzik kifáradni a bombzba, viszont GC a kör végén ugyebárba fog térni hozzánk egy kis látogatásra. Hogyha minden jól megy. Na és akkor GC jön itt befelé a boxban. És Tóbiás Zsolt közben elhagyta a szervert, sajnos van még egy kiesőnk. Tehát most már csak 13-an vannak versenyben, hogyha jól látom, igen. És akkor... Ajaj, GC-nek az egyszer is lesz, mutassuk csak. Kis a kamerából, itt mennek el Tóth Mikiék. 8. egy pont mögé. Na viszont most friss gumikkal elkezdheti őket legyanulni. Szóval itt majd konzultálok egy 2-3 körön belül egy jó kis csatát. Na viszont aztán most meg kellene megrolmozni a boxot. A negyedik helyen Ferenczi Zsolt is jön majd be a bunkba, illetve Cinger István is érkezik az 5. helyen mögötte a kör végén a pitbe. Na akkor... GC... Na, szélárnyék... Hát lassan sajnos a szélárnyéknak közbe kell avatkozni, mert nem úgy kell közbe avatkozni, hogy muszáj, hanem... Közbe fog szólni. És itt a szélárnyék, akkor... Beköszönt 6 tizednél szépen, jó van.
Hát akkor szegény Gécinek most pár hajszál a kihullik, mire normális támadást tud kezdeményezni a két szürke cucc ellen. I choose Iklaia ide aranyosan. Ennél rosszabb nincs, amikor az ember várja, hogy tapadjon a friss gumit tapadni a kéne, és akkor meg kimegy a halálba. Már viszont a Ferrari és a HRT-ben van a buszban. Ferenci vagy cingellel, mind a kettőn sikerrel teljesítették a kiállást. Már viszont akkor vissza cingelékkel. Na, a kívülök? Ez valószínűleg meg lehet, de nem hagyja magát, szabados, nem hagyja magát. Viszont most is jól van, hogy most jár, látszik a különbség a gumik között, hogy teljes mértékben látható. A cing... Öltölják a fiút. Na akkor, két hírtől még egy megbelegőkében neki rohadt szabadosnak még egyszer. Na és akkor GC-t most az egyenesbe talán. Akkor egy nyomasznak semmiféle segédeszköz, csak is tudtán szélállékból dolgoznak a fiúk, illetve a gyorsításból. De GC most még elreszti szabad dost. Jaj, majd ön a fiúvet belőle. Szegény GC-nek, de annyira remélem nem. Tartok, hogy ez bármiféle probléma, és a pozón számára. Viszont egyébként azt sem meg kéne előzni a GC-nek valahogy, akár egy kamikáze vetődés árán is korrekt a lévő menciklivel. Egy, hogy elfusserálja a gumiai, ez az jelenti a hangkóvás 2. Így a tempót se tudja hangkózni, az új gumikat benne lenne, szóval most be is tolja az autó. De nem. Egyszerűen szabados már nem lehet már menni, majd most. Szabados most nagyon rosszul gyorsított ki, keresztbe is ment az autója. Esélyesebb volt GC ellen. És innentől kezdve meg GC a jobb, de már nincs is szükség. Hopp, itt valaki a lelassító félben, de szerencsére ő csak elengedte a gyorsabb pilótákat. És akkor GC most majd mehet Tóth Miki után. Ó, de nagyot fékezett Tóth Miklós. Wertenbach pedig futott egy 1.28-9.28-at. Hát jó van, mindenki más 16 kör után már küzdött a gumiaival, ő meg ilyenkor a leggyorsabb. Oké. Na, egy jó 8-10-et már lekapott GC Tóth előnyéből. Mire kimondom, ez már lassan egy másodperc is lesz. Ahol fogynak a kanyarok a körből. Csak hát ugye majd megijön az, hogy majd megint szélárnyékba. Hát Gécit nem irigylem. Mondjuk az egyenegybe szerencsére sokkal gyorsabb, mint Tóth. Más érés, hogy Tóth meg a féktávokon tud előnyt kovácsolni a egyenesbe gyorsaságából. Egy cingel, 1.28-7-tel az új gumikkal. Az ugye egyébként durva tempó különbség, vettem bakit olyat a 17 körös gumival, mint cingel a 2 körössel körülbelül, az úgy szép. És Gécit most ez a szélárnyék szerintem meg is fogta. De azért próbálkozik, ahol csak tud. Akkor itt egy egyenesebb szakasz, itt jobban ki tudja használni a nagyobb top speedjét. És oda is ér, de hát... És ott is tudja tartani az autót. És innen ez meg lesz Tóth. Innen meg lesz, mert jóval lassabb az egyenesben a Mercedes. És ki így bújt szélárnyékból GC, és el is megy. Másért egy befordulni alig tudott. És Tóth visszament elé, na! Jól van, kezdenek belemelegedni a fiú. És akkor GC? Nem, Tóth húzza rá az ígre az autót. Hát de most Tóthnak innentől kezdve szerintem sakkpart lesz, melyik most GC úgy körbe fogja kajálni, mint annak a rendje. Ajaj, hát ez durva lesz. Ez kívülről is meg lehet.
Jaj. Édes kisfofám csúfuk meg veled autózva. Na mindegy. Tóth Miki már megpróbálhat valamit, hogy... de nem, mert a bicikán nem lehet még bírni, most így nagyon jól tudom, hogy van a feszülje. Na és akkor még elkezdheti Tony neki, ahogy azt illik. Én közben egyébként ránézek a Schwartenbachra, 20 körtet meg ezeken a keverékeken. Hát, luska kijönni a boxba, de 28-5-et futott, jó van. 19 körös gumikkal. Cingel 3 körös gumival futott 28 hetet. Ajaj. Értem, hogy Bridgestone-nal a gyerekek. Valaki nagyon tud valamit. Nagyon jó belőtte az autót. Erre a pályára vertem, bakőd látszik. Egyébként Vertenbachnak még akár az ekkiállása több is belefér, ugyanis 20 másodperccel vezet jelen pillanatban Schneider előtt, szóval ha netán-netán két kiállása lenne, ő Schneider meg csak egyen még akkor is. Lazapipán. Nekem a Hudom itt 19,1-et írja mi, szóval... mindegy, igazából nem lényeg, most lehet, hogy ott 15-öd ér neked, de attól függetlenül Vertenbachnak ez a futam, ez azt kell mondjam, hogy majd nem sima, tehát már nem igen kell magát szívütni ahhoz, hogy ez a futam meglegyen, mert azért ezt a 21-2 kör van már csak hátra is valaha, és egy jó 20 másodpercet kéne eldolgozni a Schneidernek, hát ha csak Schneider egy kiállásból nem tudja megoldani, akkor oké, de hát egy a hervasztó hírem Schneider számára, hogy Vertenbach is egy kiálláson van, szóval. Mert eddig 20 kört ment, 21-et fog az első etapba menni, és akkor 22-t kell, vagy 23-at kell majd menni a másodikba, hogyha kijön a következő kör a végén, de hát valószínűleg tartom, hogy 22. körig elmegy, és akkor kész vége. Viszont Kovács Gyula majd a kör végén mondja azt, hogy kész vége. És ő majd akkor fog érkezni a boxban. Szegény Schneidert még itt fel is tartják. Kicsit mondok, Levente fog majd akarát képezni számára. Hatodik helyen Tóth Miklós a boxba érkezik a Mercedes-szel. Na akkor, fel az autó, gáz, és már megy is vissza, jajjaj, kicsit megcsúszott az autó. Na és akkor, és ott valaki a lendületből, jajjaj, az megy van vele, nem szerencsére nem, ő egy bekörözött versenyző, már méghozzá megyes Ádám. Szóval Szűcs Robi, Szűcs még csak most van az egyenes közepén körülbelül, jó négy másodperc az előnye. Vertenbach 28.500. Jó van, így folytatjuk, bemegy 28.4-be. Na és akkor harmadik helyen Kovács Gyula érkezik is be a boxba. Na nézzük, 30 másodperc az előnye GC-hez képest. Beáll a Red Bull boxba, fel az autó. Le az autó, gáz, indulás, és akkor van 17 másodperc az indulás pillanatában. Mindjárt padlógázt adhat most már most. Még egy 3-4-et veszteni fog, szóval egy 5-6 másodperc körül fog visszaérni GC elé. Sima ügy volt. Azt nem tudom egyébként, hogy Vertenbach mikor szándékozik kijönni, mert egyelőre nem úgy néz ki, mint aki nagyon ki akarna. Most én csak rákapcsolok így fészemmel, vagy mégsem. De mégis rákapcsolok, mert
Kíváncsi vagyok, hogy mégis, hát bongzva tovább se hajlandó újraságra kiállni. És akkor 22 kör tett meg a gumikor, amikor is jött egy 28 hetet. Mégje, most már ő is ki akar fáradni a bongzba. Nem normális. A 6.-7. helyen Cinger István és Ferenci Zsolt, egy jó kis csata kezd kialakulni. Aj, de szépen szűnken tartott a Cinger, csak a szélárnyék nem engedte őt sem azért. Ekközben Schneider Kristóf a boxba jár és simán visszajön Kovács Gyula elé. Vertenbach bírta a legtovább, ő neki volt a leggyorsabb a tempója, hát ez csúfa, hát ez egy nagyon csúnya sakmat, többieknek sajnos. Egy Cinger egyelőre nem is tud mihez kezdeni. Ferenci előnyével ez a és most megint hibázott is egyet. Aja és megint a szegény Cinger lemaradt. Úgyhogy fogadja nagyon hamar. Na és akkor Vertenbach Vince az első helyen érkezik 23 kör meghétele után a boxba. Limiter tővel beáll a Red Bull és a Williams garázs elé, és akkor indul ki. Hát egy jó 21-2 másodperces előnye lesz. Sőt, több is lesz az. Hát pont annyi lesz végre. Kicsit itt az első kanyarban óvatoskodni kell, 22 másodperces előnye van Vir Vincének. Az ötödik helyen Szabados Krisztián még nem volt innen, de ezt a körvényben megteszi ezt az elmulasztását. Ó, Kovácsnak leggyorsabb kör, hoppá, jó van, Kovács Gyuszi is ébredezik. 27-9, na majd kíváncsi vagyok, mit válaszol erre a következő körébe Virtem. Miért mondok mindig Vertenbachot? Vertenbach Vince. És akkor a Szabados kiárt, kinyárt a boxban, és Szűcs mögé fog visszatérni a Mercedes GP pilótája, viszont elkezdheti majd támadni az új gumik adta segítséggel. Na, Szabados kezdi utolérni Szűcsöt. Na, esetleg ebből a csatából nagyobb is kialakulhatott volna, hogy a Szabados most nem fékezi el magát sajnos. Viszont az ötödik helyén még mindig Ferenc és Cinger öli egymást. Se előttük, se mögöttük nagyon senki, befogható távolságban, szóval ők itt el vannak egymással. Mindjárt a cumis üveggel. Na, vertem a körére. Úristen, jaj. Hát ez... Ezért a 27 elején kör körülbelül. Sőt, 26 vég. 27 óra. Jézus Mária.
Szűjtsön ki a boxba a kör végén, nem nagyon olyan, mert ott lehetett valami, most csak szinten átfogtak a gumiai, viszont akkor szabados, hogy nem igen kéne erőltetni az erőzést, amit persze ő nem tud, és ezáltal kikiszűjtsöt egy kicsit. És Szűcsnek jó gyorsulat ki az egyenekbe, szabados, de nem tud mit kezdeni, még hiába szélelnék, úgyisten. Ajajajajaj, szabados, hogy megcsúszott a rázoltóra. Na, Szűcs. Az a problémája Szűcsnek egyébként, hogy ő neki a boltba szóval. Ahogy nem fog tudni Szűcs kijönni a boltba, csak így. Hát szabadosnak kicsit erőködnie kellett, de megvan ez az előzés. Na kocsárék, talán kocsár és mögötte az már Vertenbach. Kocsár mögött már Vertenbach jön, szóval el kell engednie hamarosan kocsárnak Vertenbach pincét. Egyelőre ez... Ojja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 j
és ez miatt kapott egy áthajtásos büntetést az R-faktor által. Ez van, az R-faktor ezt szankcionálja sajnos, úgyhogy most hajthat szépen egyszer keresztül a boxon. Nem tudom egyébként miért nem áll félre. Még a falnak is neki megy értében. A lehető legjobb helyet, a lehető legjobb helyen engedtem el apukám. Tudok gratulálni. Pont a pálya egyik legges, legfontosabb kanyarjában. Mert ötite volna nem értem. Na mindegy. Kíváncsi vagyok, bejönnek tudok tölteni, igen. Le is tölti a büntetét. Móni. Jó, éppen pont. Viszont az ötödik helyén még továbbra is folyik a csata. Ugyanis Ferenci még mindig cingel előtt van, szerintem cingelnek. Ha rémálmai lesznek HRT formában. Él. Na, cingel még mindig nem tud megérkezni igazán, de talán majd most. Csak az a probléma, hogy kanyargós rész jön. Bár mondjuk cingel ott tudja magát tartani, na talán majd itt a lassabb kanyarban nem annyira jön keszél árnyék. De itt már nagyon, ojjaj. De talán a gyögyönösbe, de nem tud még kezdeni ART-vel egyelőre. Még az vissza a cingel talán most. Kirántott a szélárnyékból vissza. De nem tudja, hogy mindig megelőzik. Szegény Ferencit. Na. Egyébként Ferencének is brutál nehéz dolga van. X körül keresztül most már tartani meg a cingelt. Itt pedig látszik, hogy a cingel gyorsabb is tudna lenni, hogy nem megtanulta ott a Ferenci. Na, és mondok Levente is kap egy átadási büntetést a 11. helyen. Ez idén megmondom, gőzöm nincs, hogy miért kapta. De hát sajnos ezt le kell, hogy töltse. Az 5.-6. helyen egyébként Ferenci cingel még mindig nem bír egymással.
Na, és akkor Ferencinek itt lesz a szerencsétlensége? Vagy éppen cingelnek? Oh. Hú. Hát ez netes volt. Cingelt próbálni, sikerben fordulni, de az a probléma, hogy a szélállék az nagyon-nagyon úgy. Na és akkor cinged egy újabb elkísérlet támadás intéz Ferenc ellen. De egyelőre még ezzel semmit úgy sajnos tud csinálni. Ferenc egyébként jól végzel dolgát, mert annyira nem beszélve miért cinged, hogy ő könnyen megelőzze. Igen, na itt valaki kicsúszott. Ja, hogy egy hibás Zoltán ott a falban. Méghozzá egész komoly mértékben össze van törve. Az autó 12. helyen volt. Zoltán, de most már nincs ott. Na és akkor Cingel István. Talán bevetődik, de nem. Ferenc jön ki a szélárnyék elől. Na de viszont most majd itt Cingelnek talán lesz esélye visszajönni egy jobb helyre. És megpróbálni ott hagyni Ferencit. Hiszen Cingel a kör végén jön ki a boxba. És akkor ezáltal Cingel fellélegezhet és fog tudni menni pár üres kört, aminek következményében megelőzheti majd Ferencit, hogyha ő is kirátogat másodszorra a pitbe. Hiszen 14 kör lesz már csak hátra. Ajjjj, Cingel a határon már a fölött is egy kicsivel és ki is ment a rázókőre. Hiszen a kör végén már Cingeléknek 14 kör lesz csak hátra, ahol se lesz cél 2013-as, 2014-es kiírásának második futamából. Na és akkor Cingel István ki is jön a boxba. Kicsit elfogytak már azok a gumik, csúszkál is a Ferrari. Időben a limiter, nehogy probléma legyen vele. És akkor ön is kicingel István. Ha minden igaz, akkor a 8. helyre fog visszaállni. Csapattárs elé jó 25 másodperccel, hát szegény csapattársának nem jött össze a dolog. Na viszont Ferenci egyből lereagálja szegény Cingelt, és Ferenci jön ki a kör végén a boxba. Na ez érdekes lesz kérem. Cingel Istvánnak most egy brutális kivezető körrel van szüksége. És pont van előtte sajnos valaki, de talán nem tartja fel őt annyira. Mármint Cingelt. Hát ez nagyon necces lesz, hogy most akkor Ferenci hova jön vissza. Ferenc ilyen pillanatban az 5. helyen jön, Cingel pedig a 8. Ajjaj! Na Ferenc érkezik a pálya utolsó szakaszához. Mondjuk nyomja neki amennyire csak tudja. Mondjuk most minden 10-et számít, mert lehet, hogy pont egymás mellé fognak visszaérni. Azok pedig már nagyon kikimecselt, és azt Ferenc is akarja szerintem. Ferenci túl finoman dobja rá az autót, lehet, hogy pont ez lesz a veszte. Na Ferenci. Beáll a boxba. Fék. Fel az autó. Gáz, lenn az autó, mehet. Elmegy szabados is, és akkor itt jön Cingel, és Cingel megelőzi. Ennyit számított ez az egy kör Cingel Istvánnak. Nézzék meg, már ott sincs előtte. Lassan már ki is ment Ferencinek a képből. Jó 2 másodpercet lehet Ferencire Cingelben a körben.
Na, Cingelnek viszont most akadt egy másik játszópajtása. Most majd szabadost kell lekergetni a pályáról, és viszont egy nagyon-nagyon rossz hírem van Cinger István számára, hogy ez a két úriemberecske, akit előtte itt hajókázik azzal a Szőket utccal, nem fog kijönni már többet. Tehát Cingelnek ezeket az előzéseket a pályán kell megcsinálnia. Ájjáj, hát ez nem lesz túl egyszerű szegény Cinger Istvánnak, de hát ez így szép az autósport. Mondjuk így ele is tolja hátulról szabadost, azért itt a szélrán még dolgozik, jó van. Egy jó másodpercet kapok szegény Cingáz miatt. Na majd az lesz szép, hogyha ők itt megfújják Cingert és Ferenci hátulról megérkezik rendületből. Hát ez gyönyörű lesz. Na, Cinger István. Talán tud valamit, nem tud. Még nem tud. Most viszont meg lesz neki szabados. Oh. Mennyi majd a szélelőből, ember? Hát... És ezért szabados vissza is jön mellé. És szabados jön a jobb bír. És itt nem lehet előzni ebben a kanyarban. Szélárnyék meg is fogta megint Cingelt, szegény, kezdheti előről. Ki is dobja kicsit a Ferrari, a műfűre Cingel. Na és ott elől a két Merci összeért, mármint úgy értve, hogy szabados utolérte Tóthot. És Ferenci is egyébként kezd felzárkózni erre a triumvirátusra, amely hamar kvartetté alakul. Ajaj. És egyébként sajnos ebből hármas vélem pillanatban Tóth a leglassabb, szóval hát nincsen egyszerű helyzetben a mögöttük jövők. Tóth leszélesedik, vagy biztos ne hagyjon szélárnyékot. Viszont Cingel megint szabadosnak meg tud jönni. Féktávon is jóval rövidebben tud fékezni, de most nem tud olyan jól kidorsítani, mint az előbb szabadosra. 11 körük van már csak hátra a fiúknak. Innentől kezdve valószínűleg mindenki végigbírja gumival is, és több valószínűleg benzinnel is. Legény Cingel. Nem fogjuk a támadni, ez biztos. Na, hogy talán most tudja majd elkezdeni megelőzni szabados, de nem túl sok megint a szélelményükkel. És Ferenci pedig közeledik öles léptekkel hozzájuk. Na talán most Cingel István, talán most egész közel van, most be kell menni, nincs vase. Egy életel csalálom, meg is próbálja, de szabados fogta a szöget. Pont még oda tudta tenni az autót, de szabados tudott annyira rövidet fékezni, hogy ne tudja megelőzni Cingel. Ugye, szabados fékezett jó nagyokat, most már az első még nem lehet egy túl jó állapotban. Na Cingel, talán most megint. Talán most oda tudja tenni az autót, oda tud szúrni. De nem, szabados fogja megint az ügyet. Ez most kicsit be is szakadt. Na, Tóthnak megint füstölős a fékel. De a probléma, hogy ezzel Cingel nem tud mit kezdeni. Mert Tóthnak viszont annyira azért most nem lassan, hogy feltartsa a szabados. Cingelnek pedig ezt kéne, hogy egy pár kanyaron keresztül tartsa egy kicsit a csapattársát, de hát nem véletlenül csapattársak ők. Na Cingel talán most szabados hibázott,
Szélárnyékból cingel, nem is kell neki, ott ez sima lesz. Simán körbe fogja tudni autózni, viszont most kell majd észre lenni. Na és akkor most, jaj, megcsúszott és szabados vissza fog támadni. De nem elég a Mercedes top speedje. Na most majd akkor jöhet Tóth cingelnek. És majd akkor Ferenci is hamarosan megkezdheti megelőzni a szavaros Krisztiánt. Olyan cingel kicsit elfékezte magát, de még ennek érnie kell, mint ahogy még Ferenci Zsolt és szavagos csatájának is. A cingel most próbál minden, de ez már inkább lassítja magát sajnos. Tófikitől azt hiszem, hogy egy hiba kell már csak cingelnek. Tehát az hiba kell, azt kell mondjam, hogy odaérjen. Amit egyelőre Tófiki nem szívesen tesz meg. Cingre is van számára. Hanem inkább cingeltette meg ezt Tóthiki számára. Na és akkor talán majd a másik Mercedes utolérheti a HRT-vel versenyző Ferenci Zsolt. Kicsit összekabajott a már futam végére nevekkel. De egyelőre még nem. Na Tóthiki most hibázott egyet, és akkor cingel most rárepülhet. Na, csak kimondom valahogy. És... egyszerűen túl nagy szélelni. Tauber Tamás elhagyta a szervét, amiközben Cingel végre utolérte Tóthot. Na és akkor Cingel István. És hátul pedig szavaros elfékezte magát, de még Ferenci érzése tudott mihez kezdeni. Hát szegény Cingel, azt hiszem, hogy már hiába töri magát. Két kör van még vissza, úgy se. Most már nekik. És itt olyan Tóthot nem tudja megelőzni. Bár most közel ér hozzá Cingel. Mert túl gumiai is hamarosan elfogynak már. Talán most Cingel tud közeledni Tóthra valamicskét. Az a probléma, nem lesz elég közel. Megpróbáljon bármit is. Bemegy, nem megy be. Inkább csak közel marad, és akkor most próbálja meg Cingel. Tóth rántja be az autót. Mondjuk okos, meg vívőre nem tudja körbeautózni Cingel, akármit csinál. Tóth ki is rakta az autót egy kicsit. A Cingel most betolja, tudod, hogy neki jelhet, de nem fér el.
Viszont majd talán most az egyenesben megpróbálhatja Tóthot megelőzni ismételten. Ami összejön... Igen, összejön. Az nagyon szép volt, és Tóthot most a csapattársa veszélyezteti. Tóth egyszerre két pozíciót is bukik. És igen, elfordul. Szabados. És Tóth meg felakad majd a... És itt jön Wertenbach, a Tóthnak elment a hatodik hely. Még lehet, hogy a hetedik is elmegy neki, ugyanis sokkal frissebb gumikon jön mögötte Ferenci. Na, Ferenc is sajnos nem tud közeledni Tóthra. És így most már Zinger is nyugodtan utózhatja a saját tempóját. De talán mégis van remény valamennyi, hogy Ferenci még utolér az utolsó egy-két körre Tóthot. Valamivel jobb köröket jönnek. Na Ferenci, most már rajta van ő is Tóthon a 8. helyen jön. A HRT pilóta. Ajajajajaj, Ferenci nekem nagyon szépesek. Ferenci elfékezte magát, már két másodperc átrány a Tóthot képest, tehát szerintem ez innentől megvan neki, azt kell, hogy mondjam. Ha csak valami nagy hibát nem véd Tóth Miklós, akkor ez több mint valószínű, hogy ez a hetedik hely most már az övé lesz. Viszont egyébként sajnos gyorsan kell, hogy elbúcsúzzak, ugyanis az interjúkra valószínűleg ma már nem lesz időm, ugyanis el kell, hogy menjek. Sajnos halaszthatatlan dolgom akadt, ezért így közvetítésen keresztül elnézést kérek a nézőktől is, illetve a srácoktól is, akik versenyeznek. De most sajnos ez így jött ki, két hét múlva majd bepótoljuk ezt mindenképpen. A verseny persze természetesen azt végig 100%-ig azt már megvárjuk ezt a három kört, addig még itt tudok maradni, de... Wertenbachnak valami problémája van? Ojjaj! Mutassuk csak az élen Wertenbach mincét! Nézzük csak, milyen furán vált föl! Nem tudom, hogy az alacsonyabb bankban. Nem. Pedig az előbb nagyon furcsán változott fölfelé. Azt hittem, hogy bizony a problémája van, de szerencsére nem. Ám lenne túl szép befejezés.
És a kertetben hamarosan megkezdi az utolsó körét az Ausztrál nagy díjnak. Na és akkor tényleg már csak a gyarok választják el az utolsó kör megkezdésétől Wertenbach Vincét. És akkor neki is fog utoljára ennek az 5,5 kilométernek Wertenbach. Na és akkor érkezik Wertenbach az utolsó kanyarhoz, amelyet már ebben a pillanatban teljesített is. Na, azért a végére még oda teszi magát egy jó körre, brutális 26-8-as leggyorsabb körrel. Örül is Wertenbach, megérdemelten nyerte meg ezt a futamot. A második helyre Schneider Kristoff fog befutni, amelyet ebben a pillanatban meg is tett. A harmadikra jön Kovács Gyula. A negyedikre érkezik majd Géci András, akit természetesen még megvárunk. Az ötödik helyre fog érkezni Cingel, az ötödik helyre futott be Cingel István, hatodik lett Szavaros Krisztián, hetedik Tóth Miklós, nyolcadik Ferenci Zsolt, kilencedik Szűcs Zsolt, tizedik Kocsár Péter, 11. Mandak Levente, 12. pedig Megyes Ádám lett, és már Géci András is befejezte a futamot. Tehát akkor még egyszer gyorsan a végeredmény. Wertenbach, Schneider, Kovács, Géci, Cingel, Szabados, Tóth, Ferenci, Szűcs, Kocsár, Mandak, Megyes, a kiesők pedig Füves, Tóber, Gacsál, Tóbiás, Kakstetter és Székely. Na hát akkor ennyi lett volna a Hósa SC második futama ebben a szezonban. Itt nálunk az Alfa Amura TV-n az első. Én nekem sajnos búcsúzom kell önöktől, kedves nézőink. És hát maradjatok addig is az Alfa TV-vel. Jó pihenés estére, sziasztok!